Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mi van vele, mire vágyik, mit szeretne. Szeretne tőletek valamit, gondol-e rátok. És mielőtt hozzákezdenénk, elmondom azt, hogy mostantól lehetőség van arra, hogy ugyanezt a kirakást kérjétek személyre szólóan, pont ugyanígy, pont ugyanilyen videóban, azzal a különbséggel, hogy azt csak ti láthatjátok, csak nektek szól. Igyekszem csak a ti energiátokra ráhangolódni, illetve a ti személyetekére. Erről a videó leírásába a linket oda teszem, ahol bővebben tudtok róla olvasni, mire van szükség hozzá, úgyhogy ezt meg tudjátok tenni, és akkor teljesen személyre szóló, és lássuk akkor most ezt a kollektívet, amiben hát biztos, hogy van nektek valami mondani való, de nem biztos, hogy az egész nektek szól. Úgyhogy kezdjünk is hozzá. Mit lehet tudni erről a szeretett személyről? Mi van vele? Mit gondol? Milyen életkörülményei vannak? Hogy van ő most? Mit lehet tudni az ő jelenlegi helyzetéről? Erre vagyunk kíváncsiak. Mi van ezzel a szeretett személlyel? Rendkívüli módon vágyik az ő szíve hölgyére, ha férfi az illető, akkor a szíve hölgyére, ha nőről van szó, akkor a szíve választottjára kérlek így mindenképpen így helyettesítsétek be magatoknak, és természetesen majd a férfiaknak megint fogok készíteni külön, igyekszem más energiákkal dolgozni, úgyhogy, de a lényeg az, hogy az ő szíve választottjára vágyik, abban reménykedik, hogy ahogy a múltban lesz nekik még közös élményük, ahol együtt örülhetnek, ahol ők megélhetik, mert, és most itt úgy látom, hogy mert most már egy jó ideje távolság lehet köztetek, vagy hát közte és a szíve hölgye között, vagy a szíve választottja között, inkább így mondom, bocsánat, majd rááll a szám. És akkor megkérdezem, akkor mit jelent itt a remény, mit tudhatunk meg a reményről, miben reménykedik ő, hogyan se. A reményre kérnék szépen. Rengeteget gondolkodik azon, hogy hogyan tudnának találkozni ezzel a szeretett személy, a szíve hölgy, vagy a szíve választottjával, bocsánat, és nagyon-nagyon sokat töri rajta a fejét. Na de akkor az örvendezésre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Olyan, mint hogyha ennek a megvalósulásában, mármint hogy a találkozás megvalósulásában nehéz akadályok vannak, amit okozhat egy olyan harmadik körülmény, aki lehet személy, lehet családtag, lehet társ, de lehet bármilyen más körülmény is, és ami a lényeg, hogy ennek tulajdonképpen nem csak így egyszerűen van, hanem ez a nehezítés, ez az akadály, ez bizony karmikus eredetű, és mindenképpen olyan akadály, ami csak akkor fog megszűnni, hogyha ez a feladat, ami miatt ez itt van, az meg lesz oldva. Például valamelyik őjüknek
vagy ennek a szeretett személynek, vagy az ő szíve választottjának van egy karmikus feladata, vagy egymással van nekik karmikus feladatuk, például az, hogy megtanulják elengedni a másikat. De nem azt jelenti az elengedés, hogy lemondunk róla, hanem úgy engedjük el, hogy megengedjük neki, hogy tegye a dolgát. És tulajdonképpen azt a fajta szerelmet engedjük meg, amikor tudjuk, hogy nem kell utána néznünk, hogy most ő hol van és mit csinál, mert tudjuk, hogy szeret bennünket, és hazajön, és igyekszik haza, mert annyira szeret, hogy velünk akar lenni, és minden idejét velünk akarja tölteni. Ez a fajta szabadon engedés, persze nem mindig ez van mögötte, de valami, ez a fajta szabadon engedés az, ami itt például lehet egy ilyen megoldandó karmikus feladat, ha nekik egymással van dolguk. Például a vizentő dominanciával rendelkező embereknél ez egy nagyon nagy igény. És ez a bizonyító dominancia nem azt jelenti, hogy a napja állott, lehet ott akár a holdja, az aszcendense, a Vénusza, bármi lehet ott, a Lilithje, a le- és felszálló holdcsomópont, bármelyik, mindegyik azt jelenti, vagy ha Uránusz dominanciája van a horoszkópjában, az, hogy ő neki erre igénye van, és az lesz számára a megfelelő társ, aki ezt a fajta szabadságot meg tudja neki adni, ugyanakkor elbővöli annyira, hogy ő önszántából nem kóborol a világban. Na és lehetséges például egy ilyen karmikus feladat kettejük között, a szeretett személy és a szíve választottja között. Na és akkor a katonatisztet nézek meg. Ezeket a példákat azért mondom el, mert találkozok ilyenekkel, és hogy jobban tudjam szemléltetni azt, hogy mit jelentenek ezek a karmikus feladatok, milyen jellegűek hétköznapi értelemben, hogyan tudjuk ezt megélni. Igen, mint mondtam, egy ideje már nehezen, vagy nem is találkozik ezzel a szíve választottjával, amit ismét arra mutatnak itt a lapok, úgy élnek, hogy a sors keresztbe tesz neki, és emiatt nincs jó paszban. Na de akkor megnézzük, hogy vajon te vagy a szíve választottja. Szóval, hogy mit gondol rólad? Ez következik, ez a kérdés, hogy mit gondol a nézőről, ez a szeretett személy, ő-e a szíve választottja. Szóval ez a szeretett személy hogyan viszonyul a nézőhöz, mit gondol róla? Erre kérdezünk rá. Mit gondol a szeretett személy a nézőről? Igen, egy rövid válaszsal az előbb, amit kérdeztem, hogy te vagy a szíve választottja, arra a válasz, hogy igen, nagyon is te vagy a szíve választottja, és úgy éli meg ezt az egész helyzetet, amikor rád gondol, vagy veled kapcsolatos gondolataiban, hogy te meghoztad azt az érzést, azt a gondolatot az ő számára, az ő életébe, ami elfújta a magányosságot, elfújta azt az érzést, hogy ő egyedül van a világon, hogy őt nem érti meg senki, elfújta a szél az érkezéseddel, a bizonytalanságot, az értelmetlen életérzést, olyan, mint amikor megérkezik Mary Poppins, akkor minden helyre áll, onnantól kezdve minden működik, szóval valami
most ez jött így képileg, amikor a Mary Poppins megérkezik, és tehát úgy megérkezik a csoda az életbe, és onnantól kezdve minden olyan gördülékeny, minden úgy működik, olyan könnyű lesz, olyan... Szóval amikor rád gondol, akkor ez a boldog érzés járja át. Én nekem, amióta most így kiraktam ezt a sort, azóta így folyamatosan fülig ér a szám, ilyen nagyon-nagyon nagyon jól érzem így magamat. Tehát valahogy ő ezt így éli meg, és akkor kérnék szépen itt az özvegy férfira, hogy miért volt ő így, vagy miért van ő ilyen. Lehetséges, hogy ő magányos óráiban, amikor így nagyon magába volt zuhanva korábban, arra vágyott, és állandóan ilyesmit mantrázott magában, hogy mire vágyik, és egyszer csak megérkeztél az életébe, és lehetséges, hogy ez őt meglepte, hogy ez a manifestáció, ez létezik. De az is lehet, hogy ő nem tudja ezt, hogy ez azzal összefüggésben van, csak azt tudja, hogy hát ő pont ilyet szeretett volna, és akkor megérkezett. Na de a tolvajra kérnék szépen, hogy ez mit jelent. Olyan, minthogyha, amit mondtam az előbb, tehát, hogy veled együtt megérkezett az otthonosságérzés, olyan szerencsésnek érzi magát, vagy amikor veled van. Tehát, hogy úgy érzi, hogy te vagy a Fortuna istenasszonya, az, aki ő neki a pozitív élményeket, a pozitív dolgokat hozza. Tehát ez a nagyon-nagyon-nagyon jó érzés, amit ő veled kapcsolatban, vagy hát gondolat, amit veled kapcsolatban megél, és a bíróra kérnék szépen, hogy mit jelent itt a bíró. Egy gyökeresen más megélést, megtapasztalást hoztál az életében, mint ami korábban volt. A szomorúságot fölváltja az öröm, ha rád gondol, vagy ha esetleg beszéltek, vagy az érzések benne. Tehát olyan, mintha csak maga az, hogy a létezésed, az boldoggá teszi őt. Ez jut az eszébe, ha rád gondol, hogy olyan, mintha azt mondaná, hogy de jó, hogy vagy. De jó, hogy téged küldtek. Jó, akkor megnézzük azt, hogy mit érez. Hát most, ha eddig még nem derült volna ki, hogy mit érez, akkor most megkérdezzük, hogy mit érez ez a szeretett személy iránt, a néző iránt, milyen érzései vannak iránta. Erre vagyunk kíváncsiak, hogy milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a néző iránt, milyen érzések vannak benne. Lehetséges, hogy sokáig nem tudta magát elszánni bizonyos dolgokra, sokáig úgy élte az életét, hogy az egésznek nem látta értelmét, amit az előbb is láttunk, hogy a megjelenéseddel úgy olyan, mintha értelmet nyert volna az egész élete. És itt is azt érzékelem ezekből a lapokból, hogy bár nagyon sok nehézséget és problémát is hoztál magaddal, ennek ellenére mégis nagyon kitartó abból a szempontból, hogy a létezésed, a jöveteled, az ő számára ez egy nagy
változást eredményezett. És az utazásra kérnék szépen, hogy mit jelent itt ez az utazás. Na itt ez most kettő változatot is jelenthet. Egyrészt az, hogy ha nem vagytok együtt, akkor kitartóan hisz abban, hogy jön egy új kezdet számotokra, egy új szakasz, egy új szint a kapcsolatotokban, amire ő vágyik is, de egyébként ez a reményében ő kitartóan hisz is. Másrésztől pedig, amit mondtam, tehát az érkezéseddel ez a távolság, amit ő maga és a világ között megélt, az egy új szakaszt hozott az életében, amire ő valójában korábban vágyott. Tehát, hogy ez nyilvánul meg itt most. És akkor lássuk az ellenségre, mit tudhatunk meg. Tehát bizonyítom, azt mutatják, hogy a múltban azért nagyon sok magányos órája volt, amikor elmerengett azon, hogy miről is szól az élet, és hogy egyes esetekben például a vágyait hogyan élje meg, akár testileg is, de egyébként a bármilyen más jellegű vágyát ő hogyan tudná megélni, mi lenne az a módja. Vagy még mindig itt tart, hogy még mindig ezek a múltbeli dolgok nyomasztják, és a betegségre is kérnék szépen. A betegségre is kérek. Itt ez a harmadik személy, amit ott az előbb is már megjelent, vagy a legelején is megjelent, hogy lehetséges, hogy az akadályozó tényezők között ott van ez a harmadik körülmény, és olyan, mintha az irántad való érzései hatására ez kezdi jelentőségét veszíteni. Akit ez a harmadik személy jelent, vagy jelöl, elkezdi elveszteni a jelentőségét. Bár ez őt nyomasztja és nagyon nagy teherrel nehezedik rá, mégis úgy tűnik, hogy minthogyha veszíteni el az egészet. És akkor kérnék szépen a bíróra, még a bíróra, hát igen. Azért ő szívesen beszélne veled, miről is. Hát arról, amit mondtam, hogy te vagy neki a szerencse angyala, aki ezt a hatalmas változást hozod az életébe. Úgyhogy ezt szívesen elmondaná, azt hiszem. Ha találkoztok, de megnézzük, hogy fogtok-e találkozni a következő időszakban. Lássuk azt, hogy akkor ez a szeretett személy és a néző között mi várható a következő néhány napban, egy-két hétben, mi várható a szeretett személy és a néző között, mi várható közöttük, lesz-e találkozás, beszéd, vagy bármi. Erre vagyunk kíváncsi, hogy mi várható közöttük. Hát ez nagy probléma. Nagyon nagy probléma, mert a szeretett személy még mindig a múltra réved, és nem csak oda réved, hanem ezen agyal. Nem a jövőt, nem a veled való dolgokra fókuszál,
hanem a múltra, és mind a kettő ebbe az irányba, tehát a múltnak a dolgaira koncentrál, bár itt van, hogy megnyílik egy új lehetőség, és ezt az új lehetőséget arra fogja felhasználni, hogy a múlton rágódik. Viszont ha itt az állandóság egy karmikus feladatot jelöl az ő számára, amit neki meg kell oldani, amit neki meg kell ugordani, akkor nem baj, ha a múltra, mert az onnan érti meg, onnan derül ki, hogy mi az ő karmikus feladata, hogyha a múltját átrágja bölcsen, okosan. De ha nem így, nem ilyen célból nézi a múltat, nem ilyen célból néz visszafelé, akkor bizony nagyon tévúton jár, és ez nem lesz valami kedvező. De akkor megkérdezzük, hogy mit jelent itt ez a gyermek. Tényleg lesz-e új lehetőség benne? Fogtok-e élni vele? Csak a remény. A remény jön ki, és nem a bizonyosság. A remény arra, hogy ezzel az új lehetőséggel lehet élni, és ez a harmadik körülmény, ez valahogy megszűnik. Na és akkor megkérdezem itt az ajándékot, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát igen, és ezt mondtam, hogy ő nem ezt a reményt nézi, nem azt nézi, hogy te mit jelentesz neki, hanem ezeket a veszteségeket, hogy a múltban elhagyta a szerencse, hogy csak a szomorúság jutott neki, hogy ő neki mindig csak bánkódni kellett, és mindig csak a rosszat tapasztalta meg. Na, ez kettő dolgot is hozott most így gyorsan a gondolataimba, vagy hát a fejembe. Egyrészt az, hogy nincsen azon a tudatszinten, hogy ő ebből ki tudja rángatni magát. 1. 2. Ha állandóan erre fókuszál, akkor pedig, amit a mindfulness is javasol, akkor állandóan ki kell szedni magunkat a múltba való merengésből, és a jelenbe kell visszahozni, és a jelenre fókuszálni. Nem baj, ha nem tervezgetünk, nem a jövőt kell tervezgetni, hanem nekiállni, és a pillanatnak az örömeit megtalálni, az, hogy élünk, az, hogy egészségesek vagyunk, az, hogy milyen finom íze van az ételnek, amit eszünk. Jaj, most ennek a kávénak ez jobb az íze, mint a tegnap reggeli volt, vagy más az íze, vagy milyen vízből csináltam. Szóval a mindfulnessnek ez a lényege, hogy ilyen szinten figyeljük meg a jelen pillanatban a tetteinket, amit csinálunk, ami körülvesz, vagy hogy ha megyünk, akkor például miért így van most itt az árnyék, egyébként nem így szokott itt lenni, szóval ilyen butaságnak tűnő dolgokra kell hozni a fókuszt, ahelyett, hogy mint ő is itt a múlton mereng. Ezzel negatív energiát hoz az életébe, ezzel ő ezt a negatívat pörgeti, és ennek ad nagyobb erőt, ennek ad nagyobb energiát. És nem annak, hogy de jó, tehát nem arra fókuszál, hogy amikor találkozunk, akkor milyen jó, hogy de jó, amikor megérkezik Mary Poppins, mert még csak nem is arra fókuszál, hanem arra, hogy elment a szerencse az életéből a múltban. Tehát, hogy ez a mindfulnessnek is a lényege, hogy azért rántjuk ki magunkat a múlt fogságából, hogy ne termeljük újra és újra azokat a szomorú eseményeket, ami akkor történt velünk, és ne azt az energiát sokrozzuk meg, hanem azt cseréljük le, és próbáljunk hálásak lenni, mert a hála az egyrészt magas tudatszint, másrészt pedig képes kompenzálni ezt a sok minden negatívumot,
amit magunkba termeltünk, és ez akkor nem csak ráérvényes, hanem rád neked is tanács, hogy ha most te például szomorú vagy amiatt, hogy nem vagytok együtt, vagy ritkán találkoztok, és ezen bánkódsz, akárcsak ő, akkor a most elhangzott tippek, azok neked is példaként vagy mintaként szolgálhatnak, mint ahogy a weboldalon is találsz még mindfulness tippeket, gyakorlatokat, amelyiket elolvashatsz a mindfulness oldalon. A leírásban megtalálod a linket, ami arra az oldalra visz, és mint mondtam, lehet kérni egyénit, ilyet is, meg amiben konzultáció van, olyat is. Nézzétek meg a leírást, bővebbet, amit erről ide teszek, és köszönöm, hogyha megosztjátok velem a véleményeteket, köszönöm, hogyha megírjátok azt, hogy ti hogyan élitek meg, vagy milyen módszerrel tudjátok úgymond idézőjelesen túlélni ezeket a napokat, amikor nem találkoztok, vagy egyáltalán a jelenlegi helyzetet. Szívesen olvasom, és köszönöm a lájkot és a feliratkozásokat is. Mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!